Sziasztok gyerekek! Találtam egy szomorú híradást a neten. Egy édesapa a 9 éves kisfiával együtt árván maradt, pontosabban a halál elszólította tőle a feleségét. Szinte rendkívül rövid idő alatt, 4 nap alatt kiderült valami szívszélhűdés, meg valami daganat, és mire kivizsgálták volna, addigra a 4. nap reggelére meghalt a felesége, és hát ez a férfi társam nagyon elkeseredett. És hogy az élet mennyire megmutatja, minden rosszban van valami jó, elkezdett írni, és egy regényt írt a lelke fájdalmáról, és ezt közé szándékozik tenni, a sorsát és az érzését és a gondolatait ezzel kapcsolatban. És az interjú végén azt mondta a riporternek, hogy hát a szellemvilágról homályos fogalmai vannak szerinte, kell, hogy legyen lélek, és hogyha van lélek, akkor kell, hogy legyen szellemvilág, és ő is érzi magán, hogy bizonyos fejlődésen megy keresztül, de a szellemvilágnak is jó és rossz oldalra kell felosztottnak lennie, és azt a kérdést azért szívesen föltenné, hogy mit érez Isten, amikor egy édesanyát magához szólít, vagy elvesz. És hát ugye nehéz nem észrevenni a neheztelést és a burkolt bűntudatkeltést ebben a kérdésben, ebben a kérdésföltevésben, amelyik azt föltételezi, hogy Isten vette el tőle a feleségét. Az első, amit ezzel kapcsolatban megegyeznék, hogy milyen érdekes, hányan teszünk szemrehányást a Jóistennek, ha valami rossz történik velünk, miért engedte meg Isten, hogy ez megtörténjen, miért vette el a feleségemet, a gyerekemet, a vagyonomat, az egészségemet, és érdekes módon semmit nem köszönünk meg, ami meg jó van az életünkben. És megkérdezném tőle, hogy amikor összeházasodott a feleségével, és amikor boldogan éltek éveken keresztül, ugye legalább 9 évig, még a gyerekük meg nem született, vagy 10 évig, akkor megköszönte a Jóistennek, hogy köszönöm szépen, mert akkor jogos a szemrehányás, hogyha a jót megköszöni, akkor tehet az ember szemrehányást a rosszért. Ugye ezt a részét ugye sajnos elfelejtjük, de szeretném megnyugtatni ezt a férfi társamat, hogy meg lehet tudni, mit érez Isten, amikor egy édesanyát elvesz, és nem nehéz megtudni, csak Istenné kell válni. Jézus megadta hozzá a receptet, elmondta, hogy legyetek tökéletes, miként atyám tökéletes, ki felhozza napját jóra és rosszra egyaránt, és esőjével enyhet ad igaznak és hamisnak. Aki szeret engem, atyám is szeretni fogja, hozzá megyünk és lakást veszünk benne. Aki Jézus szereti, abba beköltözik a Krisztus szellem, és beköltözik Isten lelke is, és eljut előbb-utóbb oda, hogy fölhozza ő is a napját jóra, rosszra egyaránt, nem hasítja ketté a világot helyesre és helytelenre, és ha majd nem fogja helytelennek látni ezt a bármilyen fájdalmas eseményt is, meg lehet élni nagyon fájdalmasként, de attól még nem kell ítéletet mondani sem fölötte, sem a Jóisten fölött, és akkor majd meg fogja tudni, hogy mit érez a Jóisten. Kívánom mindenkinek, hogy föl tudja dolgozni méltatlankodás nélkül az őt ért fájdalmakat. Példa előttünk Jobb, aki szintén földolgozta a fájdalmát, és nem ítélkezett azokkal együtt, akik őt erre bíztatták. Sziasztok gyerekek, hello!